abban bízik, hogy ezúttal is sikerül majd kellemesen meglepni a rajongóit, és Dalának címével ellentétben egy előkelő ismerős hallhatnak majd Miért nem lehetett látni a X-faktorban Hernádi Judit lányát? Ezt a kérdést feszegették a lapok, mi pedig megkérdeztük a legilletékesebbet a további találgatások és pletykák elkerülése érdekében. Zsófi azt mondja, jó lecke volt számára a tehetségkutató, és tud nevetni napszeró kritikáján is. Miközben tisztában van azzal, hogy énekesnőként is tovább kell képeznie magát. Nagyon jó tapasztalat a tárgyalal a kapcsolatban, és mindennek aztán jó része a műsorban volt, ugye rengetegesen a fiatal énekesnő neve annak többségnek talán nem mondtunk sokat, de ha eláruljuk, hogy ki egy édesanyja, akkor már azt is tudjuk, hogy ja, ez a slow-mo-ba kell nézni arra. Nagyon gyorsan vág. Legutóbb pedig a napokban az egyébként grafikusként is dolgozó énekesnő ugyanis kiesett az X-faktorból, és technikadásba sikerült be. Volt, aki ezt hiányolta, sőt a témát a lapok is felkapták. Ám Zsófia esetében nincs semmi rendkívüli,